Véga Kriszta vagyok, és ma egy mobil applikáció fejlesztő programot, felületet fogok nektek bemutatni. Viszonylag jól és könnyen és gyorsan lehet ezen a felületen fejleszteni. Úgy hívják, hogy MIT App Inventor 2. Amit most a képernyőn láttok, ez ennek az MIT App Inventor 2-nek a fejlesztő felülete, a designer része. A középen láthatjátok magát a képernyőt, ami egyébként majd a telefonon meg fog jelenni. Nagyon fontos, hogy ez a fejlesztő felület egyelőre csak androidos telefonokra működik, illetve tabletekre is. Az a lényeg, hogy androidos operációs rendszerre. A diákok megkérdezik, hogy nekik iPhone van. Jó? Jó. Ha a diákok megkérdezik, hogy nekik iPhone van, és nem tudják csinálni, miért is csinálnán, miért is foglalkoznának ezzel, nyugodtan mondhatjátok nekik, hogy ehhez van egy emulátor rész is, amit most jelenleg sajnos nem tudok megmutatni, mert a technika ördöge miatt át kellett állnom egy másik számítógépre, laptopra, és nem tudtam erre feltelepíteni, de van emulátor, és azon nyugodtan tudják követni, vagy csinálni az iPhone-os diákok is mindazt, amit mi itt csinálunk, és a diákok a saját telefonjaikra tudják letölteni. Szeretnék megmutatni, nem tudom, hogy ez működőképes lesz-e, szeretnék megmutatni, hogy jelenleg az én telefonomon egy kis applikáció hogyan működik, ennek egy másik változata. Itt van a telefonom, látszik, hol szeretnék most lenni, és megszólalt a zene is. Ha megnyomom a stop gombot, eltűnik a kép is, meg a zene is. Megmutatom még egyszer, jó? Van egy kérdés, hol szeretnék most lenni? Hát mindenki itt szeretne lenni ezen a webináriumon, de aki nem itt szeretne lenni, hanem valahol máshol, annak itt megjelenik a sziget, és akkor megmutatom. Szól a zene hozzá, és a stop gombnál, ha megnyomom, eltűnik a kép is, és a zene is abban marad. Remélem ez látható volt. És akkor megmutatom, hogy hogyan tudunk ezen a felületen szerkeszteni. Először csak én mutatom meg, és utána a legelejéről fogunk kezdeni, onnantól kezdve, hogy hogyan kell ide belépni. Veletek csinálom a legelső lépéstől kezdve. Amit láttok ezen a felületen, hogy van egy paletta, ahol különböző eszközök találhatók, button a gomb, checkbox, image, mint kép, label, mint felirat, nagyjából ezeket fogjuk most használni. A középső részen látjuk magát a képernyőt, amit szerkeszteni fogunk majd. Szépen kicsinosítjuk, betesszük ide ezeket az eszközöket, a feliratokat, a gombokat, mutatok még valamit, betesszük ide a képet és a stop gombot is, majd ezen a felületen jelöljük mindazokat az eszközöket, amiket mi használtunk. Nézzétek, csak itt a milyen autóm lesz holnap felirat, vagy az előbb az, hogy hol szeretnék most lenni, az egy label egy eszköz, amit innen húztam be. A válasz gombom az egy button, amit szintén innen húztam be erre a felületre. A képem, ez a Ferrari képem egy image, amit szintén innen húztam be a felületre, bocsánat, ezt rakom innen. És ez a stop gomb szintén egy button, amit innen húztam be. Mindezen eszközöknek a tulajdonságait, hogy milyen legyen a betűméret, milyen legyen a háttérszín, milyen legyen a képem, ezen a properties felületen fogom tudni beállítani majd, jó? Jelenleg ez a kis applikáció az alábbit csinálja, amikor feltöltjük a telefonra majd az applikációt, majd erről is mindjárt beszélek, amikor feltöltjük a telefonra az applikációt, először csak ez a képernyő fog látszódni, a kérdése, hogy milyen autóm lesz holnap, és a válaszgomba. És amikor a gyerekek vagy a diákok rákattintanak a válaszgombra, akkor fog majd megjelenni maga a kép, elindul majd a zene, és a stop gombra majd, amikor rákattintunk, akkor eltűnik majd a kép, és a zene is meg fog szűnni. Nagyon fontos, hogy, bocsánat, hadd mutassam meg, itt van egy, hogy legyen nekünk egy ilyen helyes kis adatkábelünk, mutatom, jó? Egy adatkábel, amivel majd ezt a programot, amit itt megszerkesztettünk, egyszerűen átmásoljuk a telefonunkra. Hogyha a diákoknak nincsen adatkábeljük, akkor egyébként ezt a
ezt a programot, amit itt elkészítettünk, sima QR kóddal is át tudják majd másolni a telefonjukra, ha van a telefonjukon QR kódolvasó. Ha nincs a QR telefonjukon QR kódolvasó, akkor egyszerűen egy adat kábellel a laptopról átmásoljuk a telefonra a kész programunkat. Jó? Tehát, amint láttuk, van egy szerkesztő felületem, amin a design részt csinálom meg, ide húzom be mindazon az eszközöket, amelyeket majd szeretnék megjeleníteni a képernyőn, itt vannak ezek az eszközök, és utána történik meg a programozás. Ezen a képernyőn van egy piros hátterem, van egy feliratom, egy labelöm, egy feliratom, ami fehér színű, van egy válaszgombom, amire én írtam rá, hogy ez a válaszgomb, van egy képem, amiben betettem én ezt a Ferrari vagy Porsche, nem tudom megállapítani, mert nem értek az autóhoz képet, és van egy stop gombom, amivel mindezt az egészet leállítom. Button 2, és itt vannak ennek a tulajdonságai. Amikor megcsináltam a design részt, ezek nagyjából 5-10 perces kis design részek, amikor megcsináltam a design részt, akkor átmegyek a programozás részre, itt vagyok a designer részen alapon, innen megyek át majd a programozás részre, a programozás rész is nagyjából 3,5 perc lenne, vagy 5 perc lenne, hogyha már hozzá vagyunk szokva, az eleje egy kicsit hosszabb lesz, de nagyjából a gondolkodásmód egyszerű, mutatom a blokkokat, amivel programozni fogok, itt vannak, jó, annyit csinálok most jelenleg ezekkel a blokkokkal, amit majd aztán együtt megcsinálunk lépésről lépésre, vagyis a legelejéről elkezdem, csak hogy értsétek, hogy mi történik. Hogy azt mondja, hogy amikor, és ezeket a kis blokkokat csak be kell hoznom, semmit nem kell programoznom, hogy amikor a button 1-et, ami a válaszgombom volt, ráklikkelek, vagy megnyomom, akkor az image 1-et, ami a Ferrari képen volt, annak a láthatósági tulajdonságát állítsa true-ra, vagyis igazra, hívja meg a hangot lejátszó eszközt, ami a zenét lejátszott, emlékeztek, az elején volt egy kis zene, és a stop gombot, ami az elején nem volt látható, azt is állítsa true-ra. Mindjárt megmutatom még egyszer, jó? És amikor pedig a button 2-t, a stop gombot nyomom majd meg, akkor a képet tüntesse el, ugye, annak a láthatósági tulajdonságát állítsa láthatatlanra, vagyis false-ra, állítsa meg a hanglejátszást is egy stoppal, és magát a stop gombot is tüntesse el. Megmutatom még egyszer a designer részen, és akkor utána jobban fogjátok érteni a programozás részét. Ez nagyjából csak így behúzogatok ide ilyen kis blokkokat, ez 3-5 percnél nem került több időbe. Megmutatom még egyszer, hogy miről beszéltünk, jó? Itt vagyunk a designer részben. Ugye először a képernyőn a diákok annyit látnak, majd amikor elindul az applikációjuk, hogy milyen lesz az autóm holnap, vagy milyen autóm lesz holnap, és a válaszgombra kattintva megjelenik majd a kép, elindul majd a zene. Amikor a stop gombra fognak majd magán a telefonon kattintani, akkor eltűnik a kép, és a zene is leáll. Tehát még egyszer visszamegyek a programozás részre, és utána tudjuk együtt csinálni. Amikor a button 1-re, vagyis a válaszgombra kattintottam, akkor a képnek a láthatósági tulajdonságát, az image 1-nek a láthatósági tulajdonságát, amit majd innen fogok behúzni, de azt majd csináljuk együtt. Igazra állítottam, vagyis a kép legyen látható, váljon láthatóvá. Magát a hangot vagy a zenét is meghívom, és egy starttal elindítom. És a stop gombot, ami a button 2 eszközön volt, a stop gombot is láthatóvá teszem azzal, hogy beállítom a láthatósági tulajdonságát igazra. Jó? A következő lépésnél ugyanezt megcsinálom, csak a stop gombra, hogy amikor a stop gombra kattintunk, akkor a kép, vagyis az image 1-nek a láthatósági tulajdonsága legyen false, tűnjön el, a zenét lejátszó eszközünk az álljon meg, majd a stop gomb is, ugye, mert amikor a stopra kattintottam, akkor a stop gombnak is el kell tűnnie, majd a stop gomb is tűnjön el. Még egyszer mutatom, itt van a design felületem,
Itt vannak a különböző eszközök, a button 1 a válaszgombom, az image, bocsánat, itt megmutatom, az image a képem lesz, és a button 2 a stop gombom. Remélem, így érthető volt, mi lehetne jó. Ferrari, köszönöm Zsolt, hogy Ferrari, nem jöttem rá, tudom, béna vagyok ebbe, de nem tudtam, de köszönöm. Tehát van egy Ferrari. És akkor, vagy lesz egy Ferrari-nk holnapra, legalábbis reméljük. Köszi Zsolt. Tehát lesz egy Ferrari-m holnapra, hogyha meg tudjuk ezt csinálni. Most kilépek ebből, amit nekem már készen van, és újra kezdem egy teljesen más felhasználói fiókkal, hogy ti is lássátok, hogy hogyan tudunk ebbe az MIT App Inventorba bejelentkezni. Egy pillanat türelmeteket kérem. Ja, és még annyit, hogy itt egy nagyrakás projekt van. Amint látjátok a projekteket, itt lehet számon. Tehát nekem már ennyi projektem van, többet is gyakoroltunk, de ahány projektet létrehozunk, az mind itt eltárolódik. Köszönöm szépen, Imre. Akkor mind itt eltárolódik. Jó? És akkor most kilépek innen, és kezdem a legelejéről, hogy ti is lássátok, hogy mi mindenbe tudtok belefutni, amikor legelőről kezditek ezt a fejlesztést. Ahhoz, hogy az MIT App Inventort használni tudjuk, kell egy Gmail fiók, anélkül vagy Gmail fiók, anélkül nem tudjuk használni, éppen ezért, amikor fogjuk magunkat és rákeresünk az MIT App Inventor, Inventor 2-re, és rákattintunk kezdetkor, bocsánat, remélem, hogy most nem az én, nem, jó, szerencsére nem, akkor rögtön egy Google fiókot kér tőlünk. Nektek is ez lesz, hogy kell egy Gmail fiók. Én most létrehoztam egy fiókot csak azért, hogy a legelejétől tudjuk csinálni, és nekem is ugyanúgy üres legyen az MIT App Inventorhoz kötött Gmail fiókom, mint ahogy nektek. Felépek a Gmail fiókommal. Egy kis türelmeteket kérem, és mindjárt átirányít engem az App Inventor 2-nek a felületére. Itt az alábbit fogjátok látni, hogy megkérdezi azt, hogy akarok-e most vagy később, rájegy később vagy soha. Lesz egy ilyen, hogy continue, ne jegyetek meg tőle, rányomtok a continue-ra, és kész. És már is bejutok egy teljesen új, tiszta felületre, amire ti is be fogtok jutni, amikor először fejlesztetek ilyet, vagy először hoztok létre ilyen applikációt. Azt mondom, hogy Start New Project, adok a projektnek egy nevet, autó, jó, és leokézom. Ebben a pillanatban mindjárt megjelenik az a felület, amit az előbb, igen, megjelenik az a felület, amit az előbb is láttatok, csak ez egy teljesen tiszta új felület, itt fogjuk majd elkészíteni a fejlesztést. Jó, mutatom, hogy köszönöm szépen egyébként, Imre megírtad, hogy van iOS-ra is. Köszönöm, hogy mindjárt megpróbálom én is. Lehet, hogy aztán csinálunk egy olyat is, amin azt kipróbáljuk. Jó, tehát az első feladat. Mi az, amit itt látok? Itt látok egy teljesen üres képernyőt, amin még nincsen semmi. Se szín, se mi ez, felirat, se gomb, se kép, se semmi. Az első dolgom az, hogy behozzam ide, erre a felületre, erre a design felületre az eszközöket. Milyen eszközöket hozok be? Legfelül itt nekem egy feliratom szerepel, amin az volt a kérdés, hogy milyen autóm lesz volna. A feliratot a label eszközzel fogom tudni behozni. Ez még egy csúnya lesz, és még nem is lesz szépen dizájnolva, de ezt mindjárt behozok az eszközöket, és utána mindent ledizájnolom. Behozok egy labelt, amire majd felírom a feliratot. Jó, ez az első. Volt alatta egy válaszgombom is, úgyhogy a button eszközzel bedobok ide egy button-t is. Jó, ez még mindig csúnya, de majd fogunk rajta szépíteni. Ez alatt szerepelt nekem egy hol megjelenő, hol eltűnő képem is. A képet az image-el fogom behozni ide, amiben majd betalózom magát azt a Ferrari képet is, amit szeretnénk majd. Illetve ez alá be fogok hozni még egy stop gombot is. Gombot már hoztunk be, az a button volt.
És behozom még egyszer, mert a kép alatt lesz majd egy stop gomb. Jó? Egyelőre így néz ki, csúnya is nem szép, de gyorsan szépen szépé tudjuk tenni. Az egészben egyébként azt látjuk, hogy a háttér fehér, és minden balra van rendezve. Éppen ezért, hogy a képernyő magán ne balra legyen, hanem középre legyen minden rendezve, rámegyek, rákattintok magára a screenre. Itt látszik a komponensnél, hogy jelenleg a screenen állok, vagyis a képernyőn állok. Ha a képernyőn állok, és ez a zöld, itt jelennek meg a képernyőhöz tartozó tulajdonságok, állítható tulajdonság, beállítható tulajdonságok. Milyen tulajdonságokat kell most nekem átállítani? Először átállítom ezt a fehér hátteret, mondjuk pirosra, mint ahogy az előbb volt. Itt a tulajdonságok között megtalálom a háttérszín, background color, és átállítom pirosra. Már is piros lett a képernyőmnek a háttere. Ezen egyszer. Utána szeretném beállítani, hogy ez az összes eszközöm, ugye, és nem is kell programoznom hozzá, csak kattintgatnom, hogy az összes eszközöm ne balra legyen rendezve, hanem középre. Megkeresem a rendezéseket. Van ilyen, hogy align horizontál, ugye itt most az van írva, hogy left, vagyis balra. Ha ide kattintok, akkor a left helyett rögtön középre tudja behozni nekem az eszközöket. Ez még mindig nem szép, de már kezdünk közeledni ahhoz, amit szeretnénk megcsinálni. Jó, ennyit. Ja, még talán annyit, hogy a screen egy helyet, felirat helyet. Jobb lenne, hogyha nem ez lenne a képernyő, hanem mondjuk az, hogy Verda. Azt hiszem az enyémben is ez volt, hogy Verda. Itt alul megtaláljuk még a további tulajdonságokat, és a title tulajdonságnál, hogyha átírom a screen egyet arra, hogy Verda, például, vagy Ferrari, akkor, és nyomok egy entet, amit nem tettem meg, akkor rögtön látszik, hogy a kis applikációmnak az elnevezése nem az lett, hogy screen 1, hanem az lett, hogy Verda. Most ennek alapján most már tudjuk, hogy hogyan lehet a többi eszközt is formázni, ugye ez még csak maga a design elem a formázás. Rámegyek a text for label one-ra, vagyis a labelre, és ennek a szövegét, ami a title, átírom arra, hogy milyen autóm lesz holnap. Tehát itt vagyok, nagyon fontos, hogy itt vagyok a label egy eszközön. Itt látom mindig, hogy melyik eszközön állok, mert csak annak a tulajdonságait tudom megváltoztatni. Itt vagyok a label egyes eszközön, és megkeresem ennek is a title tulajdonságát, vagyis a szöveg tulajdonságát, vagy a text tulajdonságát, bocsánat, mert ennek text tulajdonsága van. És a text for label egy helyet átírom, hogy milyen autóm lesz volna. Itt nyugodtan tudunk ékezetes betűket is használni. Mint látjuk, jelenleg a szövegem már az, hogy milyen autóm lesz volna, de azért a mérete meg a színe az egy kicsit hagy maga után való. Ja, kívánni valót hagy maga után meg lesz, ezt ki fogom mondani egész biztosan. Jó, tehát itt vagyok, milyen autóm lesz volna, ennek a betű mérete kicsi, és még nem is biztos, hogy feketére szeretném itt a piros háttérnél, hanem mondjuk állítsuk át a szint, betűszint fehérre. Megint megkeresem a tulajdonságok között, hogy melyik tulajdonság lehet az, ami a betű méretet állítja át. Ez a font size ugyanúgy, mint ahogy mondjuk a Word-ben is tudjuk, hogy a font size, a betű méret az, ami a font size az, ami a betű méretet átállítja. Beírom ide, 20-as méretű legyen, és nézzétek, rögtön megváltozik a betű méret is. Beírhatom ennek, hogy félkövér legyen a font boldal, vagy dörd legyen a font italik, bár én azt nem nagyon szeretem, mert nem találom szépnek, de a gyerekek ezeket nagyon szokták élvezni, mert mindenki a saját stílusára és a saját elképzelésére tudja formázni ezeket a tulajdonságokat. Egyébként azt tapasztalom, hogy ők sokkal bátrabban nyúlnak hozzá ezekhez a tulajdonságokhoz, és sokkal bátrabban kísérleteznek ezekkel a tulajdonságokkal, mint mi. Jó, tehát hogy átállítottam ennek a méretét is, és azt is, hogy félkövér legyen. Most még annyit kéne, hogy a textnek a színét, a text color defaultból átállítsam mondjuk fehérre.
Amit szeretnék mondani, hogy nagyon érdekes, hogy nálunk például a projektornál, amikor kivetítem ugyanezt, csak megjegyzem, hogy ne lepődjetek meg, ha ilyet találtok, amikor kivetítem projektornál ugyanezt, és így a tulajdonságokat kivetítem, akkor nagyon sokszor előfordul az, hogy a text colornál nem jönnek föl a színek, hanem csak mondjuk az első kettő színt látom, tehát csak a látványban. Ilyenkor lejjebb tudunk menni a sima kurzormozgató billentyűkkel, és valahogy feljönnek a színek láthatóvá. Ezt azért mondtam el, hogyha kivetítitek, akkor ne ijedjetek meg, hogy nem találjátok meg. Ott vannak azok, csak nem láthatóak, és akkor a kurzormozgató billentyűzettel lehet őket állítgatni. Mint látjuk, most már a betűszínem is fehér lett. Megvan az, hogy milyen autóm lesz holnap. Most van alatta egy gombom, aminek a szövege még mindig csak az, hogy text for button 1. Ennek a szövegét arra szeretném átváltoztatni, hogy válasz. Az legyen ennek a gombnak a szövege, hogy válasz. Ugye, mert ez lesz a válasz gombom. Mit csinálok? Ilyenkor fogom magam, és bemegyek ugyanennek az eszköznek, a button 1-nek, bemegyek a textjére, és a text for button 1 helyett azt írom be, hogy válasz. Ha nyomok egy entert, és nem úgy, mint az előbb csináltam, akkor már itt látszódni fog, hogy ennek is a felirata az lett, hogy válasz. Ez fog látszódni majd egyébként az applikációban a gyerekeknél is. Itt van a válasz gombom. A válasz gombot szintén tudom formázni, ugyanúgy, ahogy az előbb a label-t, hogy hívják ezt, feliratot is formáztam. Mit csinálok? Szeretném, hogy nagyobb legyen a betű mérete. Ezért a font size-t átváltoztatom mondjuk 20-asra. Jó, már is látjátok, hogy a válasz gombot szövege az nagyobb lett, és maga automatikusan a gomb is hozzá méretű. Tehát, hogy méretben hozzá nőtt vagy. Automatikusan megnövelte a magasságát is, meg a szélességet is maga a gomb. Jó. Ennek is szintén tudom változtatni a háttérszínét, és az, hogy vékony, vagy félkövér legyen, vagy zöld legyen, és be tudom állítani, hogy a textkoloron kívül, hogy hol legyen maga a szöveg. Jó, most középen, de jobbra és balra is be tudom állítani. Illetve nagyon fontos, hogy ezeknek a gomboknak tudom változtatni egyébként a formáját is. Van a lekerekített, az egy kicsit talán csinosabban néz ki. A gyerekek sokszor szokták használni, mindjárt mutatom, vagyok rajta. Igen, most láttátok, hogy nem ezen az eszközön voltam, és más tulajdonságok jöttek föl. A gyerekek sokszor szokták választani ezt az ovális formát. Szerintem nem szép, de hát kinek mi az ízlése. Csak hogy értsétek, hogy vannak különböző formák is. Most így hagyom, hogy látszódjon. Akkor ugyanezt megcsinálom a stop gombbal, és most azért csinálom a stop gombbal ugyanezt, mert majd a kép betöltése egy kicsit más lesz. A stop gombbal is gyorsan megcsináljuk. Rákattintok erre az alsó buttonre. Most látszik, hogy a button 2 vagyok. Ennek is gyorsan átírom a szövegét arra, hogy stop. Stop gomb. Jó, most már megvan a stop gombom. Ennek a szövegét, a betűméretét is megváltoztatom, legyen 20-as. Jó, és legyen mondjuk félkövér, ez is, hogy jól látszódjon a képernyőn. Itt majd a gyerekek bátran fogják próbálgatni az összes ilyen tulajdonságot, nem tudnak rosszat csinálni, esetleg még azt megcsinom, hogy ennek a háttér színét megváltoztatom, és mondjuk sárgára átállítom ennek a gombnak a háttér színét. Szépnek nem szép, de legalább látszik, hogy mit csináltam. Jó? És most jön a kép. A képnél itt vagyunk az image-nél, és ide egyszerűen be kell tallóznom egy képet, amit szeretnék ide feltölteni. A feltöltés, ha itt állok az image-en, a picture gombra kattintva történhet meg. Jó, upload file. Én már természetesen leszettem képet korábban, hogy ezt most be tudjam tenni. De egyébként ilyenkor a gyerekek nagyon ügyesen neki szoktak állni, és akkor keresik a kedvenc autójukat, ők szeretnék betölteni, stb. Stb. Ez nagyon jó, mert mindenféle készségüket fejleszti egyébként, de én már azért, hogy megspóroljunk időt, leszettem magamnak képet, és be fogom ide tölteni. Upload file, file kiválasztása.
Én is itt a Kódi Kemáti Api Mentorba berakok ide egy Ferrari-t, igen, Ferrari, köszönöm. Berakok ide egy Ferrari-t. Ami megtörténhet, és azon ne lepődjetek meg, hogy a gyerekek többször nagyméretű képet töltenek le, sokkal nagyobb méretű képet, mint amennyi egyébként beférne ennek a mobiltelefonnak vagy tabletnek a képernyőjére. Ilyenkor a képnek a méretét, és ilyenkor az úgy is látszik egyébként ezen a szerkesztő felületen, hogy egyszerűen kilóg a képből, a felületből maga a kép. Ilyenkor ne lepődjetek meg, lehet ennek a méretét is állítani természetesen, és itt van a képnek a magasság tulajdonsága. Ilyenkor rámegyünk arra, hogy nem tudom, a magassága legyen 220 pixel, jó pixelben megadjuk például, és a szélessége pedig legyen mondjuk 300 pixel. Most ez nekem kb. Ekkorára volt belőve, azért nem változott, de egyébként amikor a gyerekeknek jóval nagyobb, mondjuk egy 980x260-as képük van, akkor ide be lehet állítani a képnek a szélességét és a magasságát, ami pont befér ebbe a keretbe. Vagy azt mondom, hogy a szélessége és a magassága is töltse ki pontosan a rendelkezésre álló területet, ez a fill parent és a fill parent. Jó? Tehát a rendelkezésre álló területet töltse ki, és akkor a kép pont a rendelkezésére álló felületet. Most már szinte majdnem mindennel megvagyunk, egy dolgot nem tettünk még föl, magát a zenét. Márpedig a zene a gyerekeknek nagyon fontos, akárhány milyen applikáció van, azért az jó, hogy van hozzá a zenét. A kép, vagy magát a zenét a média eszközökből tudom kivenni, vagy média eszközök segítségével tudom betenni. Rákattintok a médiára, és a média eszközöknek, a média eszközök fognak feljönni, amivel a zenét le tudom játszani, és egyébként képet meg videót is le tudok játszani, itt egy nagyrakás ilyen eszközöm van, az a player. Fogom a player-t, ráhúzom magára a képernyőre, és figyeljetek, nem fog megjelenni a képernyőn, ne ijedjetek meg tőle, ne lepődjetek meg tőle. Azért nem fog megjelenni, mert maga a zene az nem látható a képernyőn, hanem egyszerűen csak lejátsza magát az applikáció elindításakor. Jó? Azért van itt alul, hogy non-visible komponens. Itt a playerbe, ugyanúgy, ahogy az előbb a képet betalloztam, be kell talloznom magát a zenét is, amit én már szintén kiválasztottam, és a gyerekek viszont természetesen leszedhetnek maguknak bármilyen zenét, amit szeretnének. Rámegyek a player eszközre, itt is látszik, hogy a playerem vagyok, és egyszerűen a source tulajdonságnál feltöltöm a zenét. Fáj kiválasztása, és mondjuk az I Know You Want Me-t szeretném, mert mindenki szeretne egy Ferrari-t vagy egy Porsche-t. Ferrari-t, igen, mert meg Ferrari-t szeretne. És itt látszik, mindjárt, amint betöltődik, vagy nem sikerült, de itt van, éppen feltölti a szerverre, egy kis türelmet kérek, ez természetesen így zajlik, az órán is megvan. Itt vagyunk a playeren, és látjuk, hogy a médiában már egyszer feltöltöttünk egy képet, és feltöltöttük a zenét is. Innen természetesen ki is tudjuk törölni, hogyha rosszat választottunk ki, rámegyünk az eszközre, deleteljük. Most, hogy megvan már maga a design, most már csak programozni kéne. Jó, így néz ki egyelőre a szerkesztő felületünkön a képernyő, de ugye nincsen még mögötte maga a program. Most rámegyünk a designer felületről, rámegyünk a blocks felületre. Jó, itt lesznek azok a blokkok, amiket használnom kell. Mit kellett csinálnom? Át kell gondolni, de ilyenkor a gyerekek már maguktól mondják, hogy mit kell csinálni, hogyha megkérdezik, hogy figyeljetek, mit csinált az applikáció. Mi az, amit csinált az applikáció? Az applikáció az alábbit csinálta. Amikor rákattint, nem, bocsánat, egy dolgot elfelejtettem, jó? És ezt bocsássátok meg nekem, de most visszamegyek és megmutatom. Ugye az első pillanatban maga a képem láthatatlan volt. A visible tulajdonsága a képnek az láthatatlan volt. Jó? Tehát nagyon fontos, hogy a visible tulajdonságot kiszedjük. Minden eszközt, amit nem szeretnék az első pillanatban látni a képernyőn,
annak a víziből, vagyis a láthatósági tulajdonságát kiszedem. Aztán itt van a stop gombom, amit szintén nem szeretnék az első pillanatban látni. Mit csinálok ezért? Fogom a stop gombot, rákattintok, és a visible tulajdonságból kiszedem ezt a kis pipát. Ne haragudjatok, hogy nem csináltam. Jó? Itt látom, hogy nem látom. Ugye konkrétan látszik, hogy nem látszik, viszont nekem ez a szerkesztés során nem segít semmit. Ezért van egy olyan lehetőségem, hogy játsszuk le az összes elrejtett komponens, ami itt a szerkesztő részben. Ha ezt bekattintom, akkor látom azokat az eszközöket is, amiket az előbb láthatatlanná tettem. Jó? Tehát szerkeszteni tudom azokat az eszközöket is, amiknek az alaptulajdonsága az, hogy visible tulajdonsága volt, tehát hogy nem látható. Jó, itt tudom őket szerkeszteni, és nagyon fontos, hogy ezeknek a láthatósági tulajdonságát itt tudom beállítani, itt a visible. Pipa vagy nem pipa? Bocsánat, itt látjátok. Jó, tehát, hogy ott vagyok az image-en, a visible tulajdonsága be van pipálva, akkor látszik a képen, hogyha nincsen bepipálva, akkor nem látszik. Jó, itt tudom ezeket beállítani. Jó, de alapban, első pillanatban, amikor a képernyőn majd megjelenik maga a program, sem az autó, sem a stop gomb nem lesz majd látható. Ez megvan eddig, ugye? És most megyek át a programozás részre, a blocks-ra. Jó, ideig a designerben voltam, és most átmegyek a blocks-ra. Itt vagyok a blocks-on. Még egyszer. Mi fog történni? Az alábbi fog történni, amikor a button 1-re, és most rámegyek a button 1-re, amikor a button 1-re, vagyis a válasz gombra klikkelek, akkor tegye az alábbit, és fogom, és csak behozom ide a programozó felületre ezt a kis blokkot. Itt látjátok, hogy vannak ilyen kis olyasmi, mint hogyha puzzle lenne, aki már használt Scratch-et, vagy Code.org gombol, vagy bármi ilyesmi, aki már használt blokkal a programot, de aki nem használt még blokkal a programot, annak is elmondom, hogy ezeken keresztül tudnak az egyes eszközök egymáshoz csatlakozni, ezeken a kis kinövéseken keresztül, hogy ilyen mutatom. Jó, tehát az első feladatom, hogy amikor a button 1-re klikkelek, akkor mi fog történni? Meg kell jelennie a képnek. Minek kell megjelenni? A képnek. Ezért rámegyek az image tulajdonságra, image, ugye az a kép, vagy az image eszközre, és az image eszközön belül megkeresem, nagyon-nagyon sok tulajdonsága lehet az image-nek, és nagyon sok dolgot lehet az image-el csinálni, de most, amit most szeretnék csinálni, az annyi, hogy ennek az image-nek a láthatósági tulajdonságot, ugye az előbb a visible tulajdonságot kiszedtem, és azt mondtam, hogy ne legyen látható, vagyis láthatatlan legyen, állítsam be ennek a képnek a visible tulajdonságát, állítsam vissza true-ra. Jó, itt vagyok az image-nél, még egyszer mutatom, és azt mondom, hogy set image egy visible tulajdonságát, mindjárt itt van, igen, set image egy visible tulajdonságát, és itt kattintom be, itt. Jó, ha jól csináltok, akkor hallottátok is, hogy egy kicsit bekattan, itt kattintom be, set image egy visible tulajdonságát, true, és most meg kell adnom, hogy true-ra vagy false-ra. Jelenleg ez a kép nem látható, ugye, mert első pillanatban nem látható, csak akkor lesz látható, amikor a button 1-re klikkelek. Jelenleg ez a kép nem látható, de be kell állítanom true-ra ezt a tulajdonságát, hogy láthatóvá váljon. Azt mondom, hogy bemegyek itt a built-in-ben a logikai eszközök közé, és itt van egy ilyen, hogy true vagy false. Egyszerűen fogom, mivel true-ra szeretném átállítani, behozom ide, és itt be fog kattanni a true. Ezzel a, gyakorlatilag ezzel a három kis blokknak a behozza, ennek a három kis blokknak a behozásával megcsináltam azt, hogy amikor a válaszgombra kattintunk, akkor a kép jelenjen meg. A következő, aminek meg kell jelennie, vagy el kell indulnia, az a zene lesz. A zenét melyik eszközbe tettem be? A zenét a player eszközbe tettem be. Ide megyek a playerre, és azt mondom, hogy hívjuk meg a playert, és indítsuk is el. Kiválasztottam a lehetőségek közül a startot. Hívja meg a playert, amiben a zene be van tallozva, és indítsa el.
Még amit meg kell csinálnom, az az, hogy a stop gombot is jelenítsem meg. A stop gombom az a button 2 gomb volt, ezért rámegyek a button 2-re. És a button 2-nek is beáll, nem? De a button 2-nek is a visible tulajdonságát beállítom true-ra, hogy a button 2 is látható legyen. Set, button 2 visible, true, és a true-t honnan fogom megtalálni? Vagy innen a logikai eszközök közül megint behozom a true-t, vagy fogom és ezt lemásolom. Ezt is meg tudom csinálni. Most már csak annyit kellene, tehát ezzel a pár klikkeléssel és ezzel a pár blokkal megcsináltam azt, hogy amikor a válaszgombra kattintok, az image egyet, vagyis a képet jelenítse meg, mert a visible tulajdonságát true-ra állítottam, hívja meg a zenét és indítsa el, valamint a stop gombot is, ami a button 2 volt, annak a visible tulajdonságát és állítsa át true-ra, ugye? Mert a képem és a stop gombom alapba láthatatlan volt, mert a visible tulajdonságát kiképeltük. Most már csak az kéne, hogy amikor a stop gombra rámegyek, itt nézzétek csak, már csak az kéne, hogy amikor a stop gomb megjelent a kép is, meg a stop gomb is. Ezt csináltam az előbb, hogy amikor a válaszra rákattintottam, akkor megjelenik a kép is, meg a stop gomb is. Most már csak az kéne, hogy amikor a stop gombra kattintok, akkor egyszerűen a képernyőről tűnjön el a kép, a stop gomb is tűnjön el, illetve a zene is álljon le. Ezt csinálom most meg a blokkokban, és nagyon egyszerűen meg tudom csinálni, vagy újra behúzogatom ugyanezeket az eszközöket, csak a button 2-vel kezdem, vagy duplikálom ezt az egészet. Nem csoda, hogy most kettő darab ilyen kis figyelmeztető jelen van, azért, mert nem kell, mert nekem most nem a button 1-jel kell újra foglalkoznom, ugye arra figyelmeztet engem, hogy újra a button 1-jel akarom ugyanazt megcsinálni, és ennek nincs értelme, hanem fogom magam is a button 2-vel, vagyis a stop gombbal kezdek el dolgozni. Mivel ennek a logikája ugyanez csak fordított, mint a válaszgombé volt, amikor a button 2-re a stop gombra kattintok, csak annyit fogok csinálni, hogy az image 1-nek a visible tulajdonságát true-ról mire fogom átállítani? False-ra egyszer, illetve hogy a button 2-nek, ami a stop gomb volt, a visible tulajdonságát true-ról mire fogom átállítani? False-ra fogom átállítani. Ezt megcsináltam, és a call player 1 start helyet kivettem, nem startolni kell, nem elindítanom kell a zenét, hanem meg kell állítanom. Ezért ide megyek a playerre, és a start helyet én most behozom a pauszt vagy a stopot. A kettő között annyi a különbség, hogyha a pauszt hozom be, akkor a zenét úgy állítja meg, hogy amikor legközelebb újra elindítom a kis applikációmat, akkor onnan folytatja a zenét, mint ahol megállítottuk. Most ezt hozom be ide. A stop gombban pedig, hogyha stopot választjuk ki, akkor egyszerűen a zenét újra elindítja, amikor újra elindítja magát az applikációt, vagy a válaszgombokat. Ezzel megtörtént a programozás része. De ez ugye még mindig nem applikáció a telefonunkon, hanem ez egyszerűen még egy kis program, ami itt létezik ezen a felületen. Most már csak ezt a kis programot applikációvá kell állítanunk, és rá kell tennünk a telefonunkra. Ezt itt fogom megcsinálni előttetek, hogy ti is lássátok, hogy ez nem egy ördöngösség, és két fajtája is van. Ez szokott egyébként mindig lenni a nagyobb probléma. Mindjárt meg. Telefonomat egy adatkábellel összekötöttem, egy adatkábellel összekötöttem a számítógéppel, vagyis a laptopommal.
pillanatban. És most ebből a kis programból építek egy applikációt. Mutatom. Jó? Rámegyek a buildre, ugye eddig a projektekben voltam, rámegyek a buildre, és itt látszik, hogy applikáció, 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 applikáció. Mutatom, hogy mi a különbség a kettő között. Hogyha azt mondom, hogy egy applikációt építsünk QR kóddal, akkor feljön itt egy QR kód, és akinek van a telefonján QR kód olvasó, az egyszerűen leolvassa a QR kódot, és a telefonra rákerül ezzel együtt az applikáció. Nem minden gyereknek van. Éppen ezért, viszont adatkábel az többnyire van náluk, hogy tudják tölteni a telefont, meg ilyesmiért. Éppen ezért most mutatom, hogy hogyan lehet egyébként mondjuk adatkábel segítségével rátenni a telefonra magát ezt a kis applikációt. Tehát itt voltam a buildben, build, még egyszer, save applikáció to my computer, jó, oké, leokézom, és mindjárt megindul az applikációvá építés, ha szerencsénk van. Itt fel fog jönni középen egy ilyen kis progress bar, és elkezd építeni. Erre egy kicsit várni kell. Ezen ne lepődjetek meg, mert nekem is várni kell. Igen, most jön. És látszik, hogy kezdi magából a programból, elkezdett építeni egy kis applikációt. Mindjárt 50%-nál tartunk, 85%. Ez attól függően egyébként, hogy a teremben milyen a sávszélesség, vagy milyen a wifi ellátottság. Ettől függően ez lassú is lehet. Itt most szerencsére jó, gyors volt. Amint itt látjátok, megtörtént az applikáció, az autó.applikáció letöltése a gépre. Itt alul látszik, hogy megtörtént az autó.applikáció letöltése a gépre. Fogom magam, és azt mondom, hogy megjelenítem a mappában, nézzétek, letöltések, mutatom nektek, jó, letöltések, és letöltötte, látom, igen. Jó, és letöltötte ezt az applikációt ide. Itt vagyunk az autó APK-ban. Ezt, magát ezt a kis applikációt fogom, azt mondom, hogy másolás, és egyszerűen, mindjárt megmutatom, rámásolom. Jó, mindjárt rámásolom a telefonom. Elkezdi másolni. Remélhetőleg meg is teszi. Ez az, amit mondtam, hogy ugye át kellett jönnöm egy másik géphez, az én gépemen ez most teljesen jól működött. Nézzük egyébként, másolja-e. Igen, nézzétek, csak megjelent. Mutatom. Jó, akkor még egyszer bemásolom ide, jó? Tehát még egyszer itt vagyok a telefonomon. Az volt az előbb a hiba, és ezt elfelejtettem mondani, hogy a telefonom volt képernyőzár, és éppen azért, mivel ez nem volt feloldva, ezért nem tudta azonnal elérni a telefonomat. Most, hogy feloldottam a zárt, elérte a telefonomat, és ide be tudom megint másolni. Beillesztés. Kell lennie. Itt van az autó APK fájl. Látjátok? Ide bemásolta egyszerűen a telefonomra az autó APK-t. Az autó APK fájlt. És most mutatom, jó? A telefonomon ugyanígy megkeresem ezt a mappát. Ugye én rátettem a kártyára az Android mappába. Betettem magát ezt az autó applikációt. Most ide jövök a telefonomra. Bemegyek a fájlokba. Az autó APK. Ilyenkor kéri tőlem, hogy telepítse, vagy megnyissa. Én rákattintok arra, hogy telepítés. Elkezdi telepíteni a telefonomat. Elmászok. És telepít, amennyire. Alkalmazás telepítve, ahol mi rámegyek a megnyitásból. És már is itt van ez az applikáció, amit most tettünk, nem tudom,
Minden autón lesz volna, elindítunk, válasz, megjelent a kép, és a zene is. Dobom, leállítom, megint rákattintok a válaszra, és azon az autó, és folytatódik a zene. Jó, tehát így történik az, hogy a kis szerkesztő felületünkről rákerüljön a telefonra, és most visszajövök ide, rákerüljön a telefonra maga a kis applikáció. És most kilépek innen ebből, amit azért hoztam létre, hogy nektek megmutassam az elejétől kezdve a végig, hogy hogyan lehet ezt megcsinálni, és hadd mutassam meg, hogy milyen féle fajta feladatokat tudunk ugyanezzel, bocsánat, ugyanezzel nagyon könnyen létrehozni. Azt gondolom, hogy az eleje egy kicsit ijesztő lehetett, de nem azt, higgyétek el, hogy amikor a gyerekek ráéreznek az ízére, ők például nagyon szeretik azt, hogy különböző féle fajta dizájnokat hozhatnak létre, és különböző féle fajta kérdéseket tehetnek fel. És nyilván ennek van nagyon sok további fejlesztett változat, és nagyon sok mindent lehet még, de ilyen kis alapszintű dolgokat nagyon könnyen létre tudunk hozni. És mindjárt kilépek, és belépek a korábbi e-mailemmel, amin egy nagy rakás applikációnk van már fönt. Hogy lássátok meg, ötleteket kaphassatok hozzá, mindjárt, ez most nem sikerült. Milyen fél? Na. Ugye a capszok be volt. Milyenféle fajta applikációkat tudunk mit csinálni órákon? Pillanat. Belépek, és megmutatom, hogy mi az óra. Mi mindent csináltunk. Jó, itt vannak az applikációk. Igen, continue. Ugye ez az, amit létrehoztunk az előbb. Itt vannak a My projektek. Az előbb mutattam, hogy van ez a szigetes, és ilyet is csináltunk. Hol szeretnék most lenni? Ugye én ezen a helyen szeretnék sokkal inkább lenni, de mindegy, nagyon jó, hogy nekem itt is. De mutatom, hogy még miket csináltunk. Például egy Star Wars-ost is nagyon élveztek a gyerekek, abban több volt, mindjárt meg lesz. Annyi van sajnos, hogy itt van Star Wars, az előbb láttam. Meg is akartam, de még meg is nyitottam még. Star Wars-os. Itt van ez az applikáció. Egy ilyen kis kérdez-válasz felelekes applikáció volt. Ebben több képernyő is van, itt tudunk add screen-nel több képernyőt is hozzáadni. Screen 1, add screen, screen 2, screen 3, mindegyiknél meg tudjuk ezt csinálni. Jó, tehát, hogy ez is ilyen kis applikáció volt, hogy kirendezte az első vagy a negyedik epizódot, Spielberg, Ridley Scott, George Lucas, és akkor ő beklikkelte azt, hogy szerintem mi a jó válasz. Ha jó választ adott, akkor egyébként megjelent a képernyő, és mehettük a következő screenre, ahol szintén volt egy kérdés, lehetett választani közül, és aztán, ha jó választ adott, akkor mehettünk a screen 3-ra. Jó, és ez egyetlen applikáció, de ugyanez lehet bármivel, bármilyen tantárgyi kérdés, vagy bármilyen olyan dolog, ami a gyerekeket érdekli. Én ugye fiúiskolában tanítottam többnyire informatikus, majd hogy informatikai iskolában tanítottam is többnyire fiúkat, ők természetesen mindig valami autósat, vagy valami focis kérdést tettek föl, és utána egymással játszották a saját kis applikációjukat. De rengeteg féle fajta applikációt gyakorlatilag, amit el tudtok képzelni, vagy ami iskolához kell, vagy ami, nem tudom, olimpiás applikációnk is volt. Most hallatok? Jó, most oké a hang, köszönöm szépen. Tehát mi ilyet is csináltunk. Hány évente rendezik az olimpiát, mint látjátok, ugyanaz a koncepció gyakorlatilag. Hány évente rendezik az olimpiát? Az elején
pipált ki a helyes megoldás, ha ki tudta pipálni, akkor a tovább gombra kattintva át tudott menni egy másik screenre, amit Bence úgy tűnik, hogy már nem csinált meg, éppen ezért szerintem csak csinált, mint szeretne kapni, de közben igazából. Jó, tehát, hogy ilyen applikációkat nagyon sokat lehet csinálni. Amit szeretnék még elmondani, hogy ehhez az anyaghoz készítettem egy PPT-t, amit most nem vetítek le, mert szerintem sokkal jobb az, hogyha látjátok azt, hogy hogyan kellett létrehozni. Van hozzá egy PPT, amin benne vannak egyébként a kész megoldások is, és ami érdemes, hogy felhívtam a figyelmet arra, amire érdemes odafigyelni, és még hasznos linkek is vannak. Másrészt pedig csináltam hozzá egy Word anyagot is, mindjárt megmutatom azt is. Türelmeteket kérem, hogy megtalálom itt. Pár másodperc, itt van. Jó, és itt van a kezdő lépések. Pillanat is átkezdődve. Jó, van egy ilyen kis Word anyag is. Jó, tehát itt vannak a kezdő lépések. Itt én a saját tapasztalataimat és a saját hibáimat is leírtam benne, hogy ne jegyetek meg, hogy ti is ilyennel találkoztok, jó, hogy milyen hibával lehet belefutni. Azt egy ilyen kis sárga háromszögben felkiáltó jellel jelöltem, és itt le van írva lépésről lépésre, mit, hogyan kell csinálni, hova kell kattintani, jó, hogyan kell szerkeszteni, és itt vannak, hogy mire kell figyelnünk, milyen hiba fordulhat elő, amin ne lepődjünk meg, és mutatom még, és maga a blog, vagyis a programozási felületen is lépésről lépésre megvan az, hogy mit hova kell behúzni, és mit hova kell betenni. Jó, ennek alapján nagyon sokféle fajta feladatot meg tudtok egyébként csinálni. Itt van az, hogy hogyan építem fel az applikációt is. Ez 14 oldal igaz, de lépésről lépésre megmutat és leír minden. Azt szeretném kérdezni, hogy van-e kérdésetek ezzel kapcsolatban? Én ennyit szerettem volna elmondani mára.